egy 5 métert menjetek előre, és akkor utána megállunk, míg fölváltoznak a osztályok. Tisztelt vendégeink, kollégák, kedves diákok! Szeretettel köszöntök mindenkit a Révai Miklós Gimnázium és Kollégium 2009-2010-es tanévének ballagási ünnepségén. Énekeljük el először közösen a himnuszt.
Babics Mihály, Örökkék ég a felhők mögött részlet. Előadja Bede Fazekas Máté, 12. F-osztályos diákunk, aki több országos zongoraverseny helyezettje, külön díjasa. 2006-ban az Ifjú Muzsikus Fesztivál zongoraversenyének győztese, tavaly az országos négykezes zongoraverseny első helyezettje, 2010-ben az országos zongoraversenyen szintén első helyezett. Volt diákigazgató. Az első könyvem első oldalára a soha meg nem elégedés himnuszát írtam be. Nincs jogom hát panaszkodni, ha ma is elégedetlenül futok még, sokat szereztem, sokat el is dobtam egy várrándítással. Gesztusaim idegesek voltak és türelmetlenek. Soha le nem ültem egy pillanatra sem. Gazdagságomban szegénynek éreztem magamat, és fáradtságomban nyughatatlannak. Nem csak a könyvemben, homlokomra is fel van írva a soha meg nem elégedés. Futottam hősen, szüntelen, lélegzetlen, olykor szinte elbukni látszottam, s hasonlítottam ahhoz a fához, melynek koronáját földig csapja a szél. Mi tart fönn, mi a gyökér, amely nem szakad el, mely elpusztíthatatlan táplál valami kimeríthetetlen erővel? Ó, örökkék ég, minden felhők mögött, kiírthatatlan optimizmus. Hiszek abban, hogy élni érdemes. A világ több, mint minden emberi. Hiszek a világban, mert eszem el nem éri. És mégis hiszek az észben, hogy ameddig ér, hűséges szolgája annak a valaminek, amit el nem ér. Én hiszek a harcban, az ész harcában a vakerők ellen, melyek a világ vakerői, vagy az én lelkem csüggedései és indulatai. Vallom azonban a bölcsességet is. Harcom nem megy túl a józanság vonalán. Magamban is érzem, ami ellen küzdök, s tudom, hogy minden rombolás engem rombol. Az erők a múlt, az ész a jövő, egymásba kapaszkodó fogaskerék. Magyar vagyok. Lelkem, érzésem örökséget kapott, melyet nem dobok el. A világot nem szegényíteni kell, hanem gazdagítani. Hogy szolgálhatom az emberiséget, ha meg nem őrzök magamban minden színt, minden kincset, ami az emberiséget gazdagíthatja? A magyarság színét, a magyarság kincsét. Hiszek a művészetben, mely kinyitja elénk a világot, mely kiröpít a pontból és a pillanatból, mely a kozmosz polgárává avat. Hiszek a művészetben, mely nem tagad meg semmit, sem a lárpurlárt, sem a naturalizmust, de túlnő mindeniken, mert nem rabja semminek. Hiszem, hogy érdemes. És hiszek a békében. Hiszek a harmóniában, melyre vágy a lélek, a szépségben, melyért kiáltoz az anyag, a szeretetben, melyért epednek a népek. Hiszek a nehézben, hogy nem lehetetlen. És ha néha elfáradok, ez nem hitem megtörése, csak erőmé, mely nem semmi, de nem minden. Derék erő, és majd megnyugszik egyszer, de nem fogy el. Hiszem, nyugodt kincsé lesz, és örök haszonná. Fogadják szeretettel Horváth Péter igazgató úr ünnepi köszöntőjét. Tisztelt Tantestület, kedves szülők, tisztelt rokonok, ismerősök, kedves ballagó diákok! Nagy szeretettel köszöntök minden résztvevőt és minden vendéget a Révai Miklós Gimnázium 2010. évi ballagási ünnepéjén. Nem véletlenül mondtam egy hete a végzős osztályokban, hogy minden évben a ballagás iskolánk legnagyobb ünnepe. Erre készülünk napok óta, mindenki azt kívánja és azért szorít, hogy jó idő legyen, hogy úgy sikerüljön minden, ahogy annak lennie kell, ne legyen semmi zavaró momentum, hogy ez a búcsúzás méltó legyen az eddigi évekhez. A mai nap a készülődés jegyében telt. Ünnepi ruhába öltöztünk, megoldva a külsőséget is a hangulathoz. A lányok frissen készített frizurával, a fiúk gondosan kötött nyakkendőben, soha nem látott pontossággal érkeztek. Talán nem látszik, de én magam is a szokásosnál hosszasabban fésültem meg a hajamat. És most itt állunk, felsorakozva, egy kézilabdapályán, a főút, a vasút és a börtön között,
várva, hogy hivatalosan is búcsút mondjunk egy évfolyamnak. Tisztelt vendégeink, itt áll önök előtt egy évfolyam, 184 diák. Mindenki megáldva valamilyen tehetséggel, ami majd lehetővé teszi számára, megfelelő kitartás mellett, hogy megvalósítsa vágyait. Csupa mosolygós tekintet, bizakodó arc, a fejekben a múltbeli emlékek, hisz mégiscsak búcsúzunk valamitől, keverednek a jövő terveivel, hisz mégiscsak tartunk valamerre. Tisztelt vendégeink, itt sorakozott fel a Révai Miklós Gimnázium legfrissebben végző évfolyama, akik 4,66-os átlaggal zárták tanulmányaikat, szereztek 263 nyelvvizsgabizonyítványt, részt vettek seregnyi versenyen, ahonnan szebbnél szebb helyezésekkel tértek vissza, dicsőséget és elismerést szerezve nem csak maguknak, hanem iskolájuknak is. Legtöbben, gondolom, alig várják a jövő héten kezdődő írásbeli érettségi vizsgák kezdetét, aztán majd a tudás igazi ünnepét, a szóbeli feleleteket, hogy tanáraik előtt is bizonyíthassák, nem múlt el nyomtalanul az itt eltöltött időszak. Nyugodtan mondhatom, hogy tanulóink többsége kihasználta azokat a lehetőségeket, amelyeket a tudás megszerzésével kapcsolatban a Révai nyújtani tud. Amelyeket ígértünk akkor, mikor a jelentkezéseiket fontolgatták, amikor keresték a helyet, ahol a középiskolai éveiket szerették volna eltölteni. Várakozással és szeretettel fogadtuk akkor őket, és tudva, hogy a gimnázium csak átmeneti intézmény az általános és a felsőfokú tanulmányok között, nyugodtan, jó szívvel, sok sikert kívánva engedjük útjára diákjainkat, de picit szomorúan is. Nyugodtan, mert felkészültek az előttük álló feladatokra. Jó szívvel, mert amit adni tudtunk, azt reményeink szerint átadtuk. És a világnak az a természetes rendje, hogy elvégezve dolgunkat tovább engedjük lányainkat, fiainkat, tanítványainkat. És szomorúan, mert a szívünkhöz nőttek, mert a sok közös élmény, az együtt átélt sikerek és botlások, a szellemi, lelki és fizikai növekedés megtapasztalása erős szálakkal köti őket hozzánk. Picit részünké váltak, mindennapjaink szereplőivé, akikről beszélgettünk, akiket oktattunk és neveltünk, akiket dicsértünk és korholtunk, akik kicsit már örökre magukban fognak hordozni bizonyos jeleket belőlünk is. Egy mozdulatot, egy hangsúlyt, egy gondolatot, ami erősen beépült a személyiségükbe. De a világnak akkor is az a rendje, hogy vegyék a tarisznyájukat, folytassák az útjukat, ami rájuk vár. Keressék meg magukat, építsék tovább egyéniségüket, tovább, ahogy előbb énekeltétek is. Kedves révais diák, az imént azt mondtam, hogy a középiskola csak átmeneti intézmény. Ez tanulmányi szempontból kétségkívül így is van. Más, talán néha fontosabb szempontok szerint azonban életed egyik legfontosabb néhány éve az, amit ezekben az években éltél, talán a legfontosabb. Emlékezzél csak vissza, mit ígértünk neked, mikor a nyílt napokon meglátogattad iskolánkat. A rengeteg tanulmányi lehetőség mellett azt mondtam, hogy lehetőséged lesz értelmes emberek között eltölteni életed meghatározó éveit. Jó közösségek alakulhatnak ki, ha a bennük levők hajlandóak tenni érte. A közös tevékenység szinte minden módja alkalmas arra, hogy egybe kovácsolja az egyes embereket. Legyen az hasonló érdeklődés, legyen sport, zene, tánc, ének, kirándulás, diákigazgató választás, szalagavató, gólyatábor, megismételt gólyatábor és újabb gólyatáborok, délutáni beszélgetések az udvaron, a teremben, az iskola előtt, kosárlabdázás vagy röplabdázás közben. Hétvégi, születésnapi, névnapi és mindig ki lehet találni valamit, ami miatt elengednek otthonról, egyéb napi bulik. Mint olyan sokszor tapasztalhattuk, ezúttal is a véletlenszerűen kialakuló osztályok közösségekké váltak. Nyilván lazulni fognak a szálak, de biztos vagyok abban is, hogy 5 évenként szívesen jöttök el minél többen, hogy visszaemlékezzetek ezekre az évekre, vagy megtudjátok egymásról az elmúlt időszak legfontosabb változásait. Azt is mondtam, hogy lehetőségetek lesz nem csak egy közösség tagjának lenni, hanem igazi komoly barátságokat is kötni. Olyanokat, amelyek kiállják majd az idő próbáját.
És most olyan barátaid vannak, akikkel együtt lehet örülni, akik segítenek rajtad, ha nehézségeid támadnak. Egy pillantással, egy mosollyal, egy mozdulattal, máskor szavakkal, mondatokkal, akiknek először mondod majd el a jó híreket. Felvettek, diplomáztam, előléptettek, gyermekem született. Vagy csak egyszerűen olyan jó napom volt. Olvastam egy jó cikket, találtam egy finom bort, és persze, hogy mekkora gólt lőttem. Találkozásotok és elválásotok már azzal a készfogással pecsételődik meg, amivel majd a fontos eseményeknél nyújtod a kezed. És aztán volna még a szerelem. Az első szerelem, ami megmaradt vagy elmúlt, ami szép volt és fájdalmas, de ha szerelem volt, akkor már örökre ott marad legszebb emlékeit között. Mindezekről Zúgó Róbert, iskolánk fiatal elhunyt tanítványa így ír. Jó volna menzák zsivajában egyszer még újra rád találni, aztán várni minden délután. Jó volna visszapergetni az elmúlt éveket, magunkénak tudni újra azt a naív hitet. Jó volna még egyszer kis 10 éves srácokkal rúgni a bőrt az utcán, és nem írni le, hogy a hajnalokat hasító óracsörgésektől szögre akasztott gondjaink kifényesednek, és útra kelnek velünk reggelenként. Mert az is a világ rendje, hogy a szép dolgok mellett adódnak gondjaink az életben. Az utunk során próbatételek elé kerülünk, lehetnek nehézségeink, nem mindig és nem mindenki segít majd önzetlenül. Lehet, hogy néha úgy érzitek, magatokra maradtatok. Ahogy az idő múlik, egyre jobban látjátok majd, hogy a gimnáziumi évek szépségeiben és gondtalanságában milyen fontos szerepet vállaltak szüleitek. Türelemmel és szeretettel próbálták irányítani a kamaszos lélek nem mindig egyszerű formában megfogalmazódó megnyilvánulásait. Támogatták tanulmányaitokat, megpróbálták megteremteni azokat a feltételeket, amelyek lehetővé teszik, hogy minél jobban csak arra koncentrálhassatok, ami a dolgotok. Nevetekben is szeretném megköszönni segítségüket, amelyet a jövőben ti is még tisztában fogtok látni és értékelni. Hasonlóan itt mindenki előtt köszönöm meg tanáraitoknak azt a törődést, ami hozzájárult az eredményes munkához. Azokat a tanácsokat, amelyek könnyebbé tették tanulmányaitokat, és azokat az intelmeket, amelyek majd a későbbi során is hasznosak lehetnek az életben. Külön köszönöm az osztályfőnökök nem mindig hálás feladatát ellátó kollégáim, iskolai életeket szervező, a hosszabb távú érdekek miatt az esetleges rövid távú konfliktusokat is vállaló munkáját. Nagy öröm látni azt, ha az osztály és osztályfőnök egymásra talál. Szerencsére ez is megadatik legtöbbször. 2 dolog mindig a fejembe jár, mikor ballagó diákok állnak előttem. Te a nagymúltú Révai Miklós Gimnázium tanulója vagy. Így kezdődött egy időben iskolánk házirendje. Nem sokára te is ennek a múltnak a részévé válsz. Te, aki eddigi életed legtöbb élményét ebben az időszakban élted át, mikor ide jártál, egy fotó leszel egy szépen elkészített tablón, és egy anyakönyvi adat az igazgatói szekrény egyik polcán. Te, aki egykor nap mint nap reggelente frissen és fürgén idejöttél, beszélgettél, nevettél, játszottál, énekeltél, táncoltál, szerveztél, vitáztál, lázadtál, és legkevésbé sem gondoltál arra, hogy egyszer már csak fotód marad itt, bizony-bizony a múlt része leszel. És hidd el, hosszú évek múlva is büszkeség tölt el, ha arra gondolsz, hogy itt tölthetted napjaidat. Hogy itt tanulhattál, hogy ebbe az osztályba járhattál, hogy a múlt része lehettél. És mi is büszkék lehetünk, mert a te eredményed, a ti eredményeitek ott sorakozhatnak majd azon a listán, amely alapján jó szívvel ajánlhatjuk iskolánkat a környék legtehetségesebb tanulói számára, hogy ők lehessenek majd a nagymúltú Révai Miklós Gimnázium új diákjai. Az új diákok, akik már megkapták az értesítést, mint egykor te is, hogy beiratkozhatnak iskolánkba, hogy elfoglalhatják a helyedet. Tanáraitok ősszel már őket tanítják, padjaitokat ők használják, szekrényeitekbe ők költöznek be. Az ő nevetésük tölti be az iskolát, ők ütik, dobják, rúgják a labdát, ők nézik majd a tablóképedet és csodálkoznak, hogy milyen komoly emberek jártak ide ebbe az iskolába. A te iskoládban.
amelynek nevét jól ismerik szerte az országban, a Révai Miklós Gimnáziumba. Neked ennyi idő jutott, most menned kell. Vár egy másik út. Hova mit sem tettél, kincset ne keres ott. Iratta füzetünk elejében matematika tanárom és osztályfőnököm még általános iskolás koromban. Sokára és nehezen értettem meg a jelentését. Ne feledd. Hova mit sem tettél, kincset ne keress ott. Hosszú távon csak akkor lehetsz sikeres az élet bármely területén, ha nap mint nap teszel érte. Ha nem menekülsz kifogások mögé, ha hajlandó vagy gondolkodni, ha nem csak várod a csodát, de meg is teremted a csoda eljövetelének feltételeit. Kívánom, hogy minél többször éljétek át az élet csodáit, minél több kincset találjatok. Boldog életet kívánok mindannyiótoknak. Ez a vonat, ha elindul, hadd menjen. Énekel Bori Réka 12. C osztályos diákunk, aki a Kisfaludy napokon 2 ezüstérmet kapott pop-rock mai dal kategóriában, ugyancsak ezüstérmes lett vers és prózamondásban. A Kisalföld Néptánc Együttes tagja. Ez a vonat, ha elindul, hadd menjen, én utána senkinek keseregjen. Ha valaki én utánam kesereg, azt kívánom, a jó Isten áldja meg. Kicsi madár, miért keseregsz az ágon? Nem csak te vagy, elhagyott a világon. Nékem sincsen édesapám sem anyám, a jó Isten mégis gondot visel rám. A 12. évfolyamosok nevében Gyurkovics Máté 12. F osztályos tanuló búcsúzik, aki az idei angol nyelvi OKTV-n első helyezést ért el. 2007-ben az országos angol nyelvi versenyen 4., 2008-ban a Móra Ferenc novellaíró versenyen első lett. 2009-ben a Kisfaludy napokon diákíró kategóriában bronzminősítést kapott. Tisztelt tanáraink, kedves szüleink, rokonok, diáktársaim! Írtam egy beszédet, ami pontosan ugyanezekkel a szavakkal kezdődik, de most 2 okból is úgy érzem, hogy nem lesz rá szükségem. Egyrészt igazgató úr minden szempontból jobban megkonstruált beszédében a nagy része elhangzott a gondolataimnak, illetve az egyik irányvonal, amelyen elindultam, az egyszerűségre való törekvésből táplálkozó őszinteség, és úgy gondolom, hogy ha bármiféle segédeszközt használnék, miközben a beszédemet mondom, ez kicsit visszásnak és hiteltelennek tűnne. Úgyhogy ennek a jegyében tényleg minél egyszerűbben, hiszen akik ismerik a prózai stílusomat, tudják, hogy nem ez az alapvető megnyilvánulási formám, de egyszerűségre törekedve őszintén próbálom elmondani, hogy mit is érzünk mi most. Nyilván ez egy nagyon nehéz feladat, főként azért, mert mindannyian mást érzünk,
és általánosítani nem szeretnék, de az biztos, hogy mindannyiunkban a szomorúság munkál legjobban, és nem azért, mert félünk attól, ami következik, hiszen úgy érzem, hogy nagyon jó alapozást kaptunk, és megkaptunk mindent ahhoz, hogy ne kelljen tartanunk attól, ami a jövő, hanem egyszerűen azért, mert olyan sok mindent adott nekünk a Révai, olyan biztonságot jelentett 6 éven keresztül, hogy nagyon nehezünkre esik megválni ettől, és éppen ezért mindannyian egy kicsit szomorúak vagyunk, sőt, hát nagyon. Igen, ez talán nem sikerült a legszebben, de úgy érzem, az őszinteségem most belefér az is, hogy kicsit a fájdalom, a búcsú felett az én képességeimet csorbítja, de azt remélem, hogy akik most itt állnak előttem, nem érzik azt, hogy szégyent hozok rájuk, és egyetértenek velem, amikor azt mondom, hogy a legegyszerűbben és a legőszintébben azt tudnánk elmondani, hogy köszönjük szépen, köszönjük a tanári kar áldozatos munkáját, köszönjük osztályfőnökünknek az iránymutatást, és köszönjük szüleinknek a támogatást, és hogy mindvégig mögöttünk álltak. Én személy szerint nagyon örülök, hogy a nagymúltú Révai Miklós Gimnázium nagymúltjának a része lehettem, és hogy most fennállásának a 222. évében elballaghatok belőle, és immáron csak azt remélem, hogy ez a 3-2-es nem kísérel minket az érettségire, és azt, hogy legalább egy icipicit sikerült megfognom azt az érzést, amit mi most érzünk. Köszönöm a figyelmet! A diák önkormányzati zászló átadása következik. Akik átadják: Kis Csilla, 12. D-osztályos diákunk, az iskolai diák önkormányzat volt alelnöke. A Rába Sárkányhajóklub versenyzőjeként 3-szoros Európa-bajnok, világbajnoki ezüst- és bronzérmes. 2008-ban Kiokushin karate bajnok. Korábban tagja volt az országos bajnokságot nyert és Európa-bajnokságon 5. helyezett iskolai sárkányhajó csapatnak, valamint a megyei első helyezett iskolai kosárlabda csapatnak is. Németh Patrik, 12. F-osztály, az ezévi filozófia OKTV 4. helyezettje. Tóth Miklós, szintén a 12. F-osztályból. Több országos fizika versenyen ért el kiemelkedő eredményt, 2009-ben a fizika OKTV-n 12. lett, idén a 25. helyen végzett. Az ezévi UNESCO ENSZ modell környezetvédelmi verseny első helyezettje. Akik átveszik: Zöldi Katalin, 11. B-osztály. 2009-ben a Kisfaludy Napok Művészeti Fesztiválján vers- és prózamondásban arany, színjátszásban bronz minősítést kapott. Ez évben vers- és prózamondásban ezüstérmet szerzett. Tagja volt a keszthelyi Helikon játékokon arany minősítést kapott Faktor színkörnek. Hegedűs Tamás, 11. D-osztály. A diák önkormányzat aktív tagja, iskolai rendezvények technikai segítője, az iskolák közötti 24 órás vetélkedő szervezője. A HVG országos kvízvetélkedőn csapatban és egyéniben is első helyezést ért el. Tagja volt a regionális innovációs verseny győztes csapatának. Böjtös Lídia, 11. D-osztály, az idei Biológia OKTV 25. helyezettje. Zászlóátadás. A 11. évfolyamosok nevében Gorgos Ilics Kata, 11. F-osztályos diákunk búcsúzik, aki az iskolai diák önkormányzat kultúrfelelőse, a Révai Rádió szerkesztője, az Arany Dániel országos matematika verseny 19., a Gordius matematika verseny megyei 3. helyezettje.
Kedves végzősök! Talán még emlékeztek azokra az első pillanatokra, amikor felszálltatok az Akalis táborba induló buszra, kicsit félve, látva a sok ismeretlen arcot, amelyek a visszaúton már korán sem voltak olyan idegenek. Persze akkor még nem alakultak ki az osztályközösségek, de ezeknél a közös élményeknél kezdődtek. Aztán teltek múltak a dolgos hétköznapok, és azon kaptátok magatokat, hogy igazi osztály lettetek. A dolgozatok előtti izgulások, a felelések, egy-egy tanár lebeszélése az aznapra tervezett témazáróról, a kampány, a diákdíj választás mind-mind hozzájárultak ahhoz, hogy a sok elsős diákból valódi közösség formálódjék. Kialakultak az első barátságok, melyeknek valószínűleg nagy része a későbbiekben is megmaradt. Sokan a révai falai közt lettetek először szerelmesek, itt értek titeket néha kudarcok, de ami sokkal fontosabb, a legnagyobb sikerek is. Úgy érzem, hogy nekem most nem az a dolgom, hogy az előttetek álló feladatokról, kihívásokról, megmérettetésekről beszéljek, hiszen ezekkel ti magatok is tisztában vagytok, illetve a rokonok, barátok próbálnak titeket mindenféle jó tanácssal ellátni. Ezekben a percekben nincs valódi búcsúról szó, hiszen az Alma Mater kapui előttetek mindig nyitva állnak, hogy egy-egy évzáróra, évnyitóra, vagy csak egy tanóra erejéig visszatérjetek nosztalgiázni. Talán még felnőtt éveitekben is elfog titeket majd egy különös és meghatározhatatlan érzés, ha valahol valaki a révait emlegeti. Ez az az érzés, amely összeköt titeket, minket és mindenkit, aki itt tanult, tanul vagy éppenséggel tanít. Légy, amiben legszebb hajlamaid által válhatsz, de elsősorban maradj ember, tanácsolta egy ókori bölcs. Búcsúzól azt kívánom nektek, hogy legbelül maradjatok meg mindig révaisnak. A jelképek átadása következik. A tudományok jelképeit átadják Mészáros András, 12. F osztály. Az ezévi informatika és matematika OKTV 4., fizikából 5. helyezést ért el. Első helyet szerezte meg a Külsák János országos matematika versenyen. A tavalyi informatika OKTV 6., matematika OKTV 14. helyezettje volt, a fizika OKTV-n döntőbe jutott. 2008-ban az informatika OKTV-n 9. helyen végzett. 2007 és 2008-ban az Arany Dániel országos matematika verseny első helyezettje, 2009-ben és 2010-ben az Izsák komplex országos matematika-fizika-informatika verseny egyéni győztese, a nemzetközi magyar matematika versenyen első, a Mikola Sándor országos fizika versenyen 2007-ben 8. helyen végzett. Élő Katalin, szintén a 12. F osztályból. A tavalyi német nyelvi OKTV-n 9. lett, az idei kisfaludi napokon műfordításban ezüst, honismeret kategóriában bronzminősítést kapott. Bőgős Balázs, 12. F osztály. Az ezévi OKTV matematikából első, fizikából 7. helyezést ért el. Tavaly matematikából 7., fizikából 20. lett. Több országos matematika versenyen is kiemelkedő eredményt ért el. Arany Dániel első hely és második dicséret, nemzetközi kenguru verseny első hely, Gordius 2007 és 2008-ban harmadik hely, 2010-ben második hely. Kősák József emlékverseny első hely, nemzetközi magyar matematika verseny második díj. Akik átveszik. Nagy Miklós, 11. B osztály. 2010-ben a fizika OKTV-n 6. helyezést ért el, informatikából 18., kémiából 21., matematikából 31. helyen végzett. Az Izsák Imre komplex országos matematika-fizika-informatika verseny 5. helyezettje volt, a nemzetközi magyar matematika versenyen dicséretet kapott. A korábbi években a Vermes Miklós nemzetközi fizika versenyen második, az Irinyi János országos kémia versenyen, illetve az Öveges József fizika versenyen 5. lett. Az Arany Dániel országos matematika versenyen első dicséretet kapott.
Németh Krisztián, 11. F osztály. 2010-ben történelemből az OKTV-n 11. helyen végzett. A Természetvilága folyóirat matematika pályázatán első díjat kapott. 2008-ban az országos középiskolai angol nyelvi versenyen 10. helyezést ért el, az Arany Dániel matematika verseny döntőse. Fejes Ádám, 11. G osztály, az ezévi spanyol nyelvi OKTV 6. helyezettje. Jelképátadás. A kultúra és a művészetek jelképei következnek. Átadják. Pap András, 12. F osztály. A Kisfaludy napokon aranyminősítést kapott Rába Néptánc Együttes tagja, iskolai kultúrműsoraink lelkes fellépője, a Kárpát-medencei Verbunk verseny, valamint az országos ifjúsági szólótáncverseny első helyezettje. 2009-ben eredményesen képviselte iskolánkat az országos sakk és bridge diákolimpián. Göröc Anna, 12. B osztályból. Az elmúlt években a Kisfaludy napokon 5 arany, 2 ezüstérmet szerzett pop-rock kategóriában, egyéniben és a Sunny Singers tagjaként. Népdal kategóriában ezüst, szólóhangszer kategóriában ezüst és bronz minősítést, vers és prózamondás kategóriában dicséretet kapott. Tárnoki Márk, szintén a 12. B osztályból. A Kisfaludy Napok Művészeti Fesztiválján az iskolai diákszínkörök tagjaként az elmúlt 3 évben 1 arany, 2 ezüst és 2 bronz minősítést kapott. 2008-ban és 2010-ben kiemelkedő színészi alakításáért külön díjban részesült, vers-prózamondó kategóriában ezüstérmet szerzett. Idén az országos diákszínjátszó találkozón rendezői munkáját 2 külön díjjal ismerték el. Akit átveszik, Bucsekics Bálint, 11. D osztály, az ezévi fizika OKTV 8. helyezettje. 2008-ban az Irinyi országos kémia versenyen 16. helyen végzett. 2009-ben a kémia OKTV második fordulójába jutott, az Öveges országos matematika-fizika versenyen matematikából első lett, valamint az Arany Dániel matematika, a Mikola Sándor fizika és az Irinyi József kémia verseny országos döntőjébe jutott. 2009. évben Kisfaludy napokon ezüstérmes 3 akkordzenekar tagja volt. Pintér Katalin, 11. B osztály. Az elmúlt 3 évben a Kisfaludy Napok Művészeti Fesztiválján szólóhangszer kategóriában 3 arany, 1 ezüstérmet, szólóének kategóriában 1 arany és 1 ezüstérmet kapott. Horváth Patrik, szintén a 11. B osztályból. Az iskola kulturális rendezvényeinek, mint versenytáncos rendszeres résztvevője, tavaly a Kisfaludy Napok Fesztiválján tánc- és mozgásművészet kategóriában, idén honismereti kategóriában szerzett aranyminősítést. Jelképátadás. A sport jelképei következnek. Átadják. Németh Fanni, 12. B osztály. Az elmúlt 4 évben 100 méteres gyors és hátúszásban a megyei diákolimpián 2 első helyezést szerzett. Az országos versenyen 1 harmadik, 2 negyedik és 1 ötödik helyezést ért el. A Rába Sárkányhajóklub versenyzőjeként 3-szoros Európa-bajnok, világbajnoki ezüst és bronzérmes. Tagja volt az iskolai kosárlabda csapatnak, valamint a diák önkormányzat vezetőségének is. Palavics Barnabás, 12. C osztály.
A többszörös városi és megyei bajnok, a 2007 és 2008-ban az országos elődöntőben 3. helyen végzett iskolai kosárlabda csapat tagja, a Széchenyi Győri KC igazolt kosárlabdázója. Célai Vörös Anna szintén a 12. C-osztályból, a Graboplaszt Vízisport Egyesület kajakozója. Az elmúlt 4 évben országos bajnokságokon és országos diákolimpiákon 3-3 aranyérmet szerzett egyéniben és kajak 4-esben. 2008-ban maraton országos bajnokságon ifjúsági kategóriában 4. lett, 2009-ben ifjúsági és U23-as országos bajnokságon kajak 4-esben 3. helyen végzett. Akik átveszik: Csóka Imola, 11. F-osztály, a Győri Audi Eto országos serdülő MB1B ifjúsági és megyei felnőtt bajnokságot nyert kézilabda csapatának tagja, emellett több országos matematika versenyen ért el kimagasló eredményt. Arany Dániel első dicséret, Varga Tamás 4. és 6. hely, a nemzetközi magyar matematika versenyen dicséretet kapott. Bugár Dávid, 11. F-osztály, a többszörös városi bajnok, valamint megyei bajnok és többszörös megyei második helyezett, 2 alkalommal az országos elődöntőbe jutott iskolai kosárlabda csapat tagja. Emellett a városi röplabda bajnokságon második helyezett csapat játékosa, a Bercsényi kupán a legjobb játékos díját kapta. Debreceni Nóra, 10. C-osztály, a Győri Vízisport Egyesület vízilabdázója, az országos felnőtt bajnokságban szereplő, az olimpiai reménységek tornáján és több nemzetközi tornán győztes ifjúsági válogatott játékosa. Tagja volt a Baros kupán első helyen végzett iskolai kézilabda csapatnak is. Jelképátadás. Zenével folytatjuk műsorunkat. József Attila, Ágnes Vanilla, Ó szív, nyugodj! Énekel a Sunny Singers, szólót énekel Böröc Anna, 12. B-osztályos diákunk. Kemény a mennyis vándor, a vidék
Díjátadás következik. A díjakat Horváth Péter igazgató úr és Kulcsár István, a Révai Baráti Kör elnökségi tagja adják át. Elsőként az Ullmann-díj következik, melyet az iskola humán és reáltárgyakból legeredményesebb tanulói kapják. Gyurkovics Máté, 12. F osztály, az idei angol nyelvi OKTV-n elért első helyezéséért. Mészáros András, szintén 12. F osztály, országos tanulmányi versenyeken matematikából, informatikából és fizikából több éven át elért kimagasló eredményeiért. Szintén a kiváló humán és reáltárgyakban nyújtott teljesítményt értékeljük az öreg diákok díjával. Idei jutalmazottaink Élő Katalin, 12. F osztály, a tavalyi német nyelvi OKTV-n elért 9. helyezéséért és a kisfaludi napokon elért eredményeiért. Tóth Miklós, 12. F osztály, az országos fizika versenyeken több éven át elért kiemelkedő teljesítményéért. Az iskola társadalomtudományokból legeredményesebb diákja kapja az úgynevezett Iványi díjat. Idén Németh Patrik, a 12. F osztályból, az idei filozófia OKTV 4. helyezettje. Kiemelkedő sport és közösségi tevékenységéért az iskolánk egykori tanára tiszteletére alapított Takács László díjat kapja Pap András, 12. F osztály, kimagasló sporteredményeiért és művészeti tevékenységéért. A Czapáry Endre díj következik. A díjat az 1974-ben végzett 4. B osztály volt diákjai alapították matematika tanárok tiszteletére, és az iskola legjobb matematikusát jutalmazzák vele. Idén az elismerés Gőgös Balázsé, a 12. F osztályból, aki országos tanulmányi versenyeken matematikából és fizikából több éven át kimagasló eredményeket ért el. A Révai díjak átadása következik, mellyel a kimagasló tanulmányi, kulturális és sporteredményeket ismerjük el. Elsőként jöjjön Ladocs Tamás, a 12. C osztályból, az idei filozófia OKTV 14. helyezettje. Pap Zsófia, 12. B osztály, az ezévi filozófia OKTV 15. helyezettje. Böröc Anna, szintén a 12. B osztályból, a kisfaludi napokon és az iskola kulturális rendezvényein mutatott több éves kiemelkedő teljesítményéért. Bori Réka, 12. C osztály, a kisfaludi napokon és az iskola kulturális rendezvényein mutatott több éves kiemelkedő teljesítményéért. Kis Csilla, 12. D osztály, az iskolai diákmozgalomban végzett több éves kiemelkedő munkájáért és sporteredményeiért.
Fazekas Máté, 12. F osztály, kimagasló országos művészeti eredményeiért. Herbert Szabolcs, 12. F osztály, a Kisfaludi Napokon és az iskola kulturális rendezvényein néptáncban mutatott több éves kiemelkedő teljesítményéért. Prevics Dávid, 12. F, a Kisfaludi Napokon és az iskola kulturális rendezvényein néptáncban mutatott több éves kiemelkedő teljesítményéért. Kérem, ünnepségünk zárásaként énekeljük el a szózatot. Live.